Egy újabb álom valósult meg Kazincbarcikán. A város délnyugati része igazi sportközponttá válik. A Kazinci Ferenc tagiskola egy újabb beruházással már nem csak a tornacsarnoknak ad otthont, hanem egy 20x40 méteres emelt szintű paraméterekkel rendelkező műfüves pályának is, amely palánkkal és hálóval van körbevéve, valamint külön kiépített világítás gondoskodik arról, hogy akár sötétedés után is helyet adjon a sportolóknak. Vector Balázs, a KBSC FC Kft. Ügyvezető igazgatója ünnepi beszédében kiemelte. Az infrastruktúra kiépítésével és szakmai tudással kívánnak hozzájárulni a gyerekek sportos életmódra neveléséhez. Már 2 éves az az együttműködés, ami a Kazinci iskola és a sportklub között van, mely keretében a délelőtti órákban testnevelés órák részeként labdarúgás alapjaival ismertetjük meg a lurkókat, srácokat, és ezt a folyamatot szeretnénk a közeljövőben is folytatni a többi általános iskolában. A 61 millió forintos beruházás a Magyar Labdarúgó Szövetség által biztosított TAO keretből és önkormányzati forrásból valósult meg. Klimon István alpolgármester pedig közölte, a műfüves pálya mellett sikerült egy atlétikai pályát is kialakítani. Az a kis atlétika pálya, amin a mikrofon is elhelyezkedik, illetve ez a kis bemutató látható lesz. Ez pedig kifejezetten Szepesi Éva tanárnőnek köszönhető, mivel mi ide is gyepszőnyeget szerettünk volna tenni. Viszont tanárnő azt mondta, hogy az atlétika ugyanolyan fontos az intézményben, mint más sport, amivel teljesen egyetértett polgármester úr. Az asztalra csapott, és azt mondta, hogy itt legalább a futást biztosítani kell úgy, ahogyan tanárnő szeretné. Aztán egy kis kompromisszum született, és ennek az eredménye látható itt mellettünk. Szitka Péter polgármester, Vector Balázs ügyvezető és dr. Konkoly Rita az MLS részéről vágta át az ünnepélyes szalagot, amely után a gyerekek mindkét pályát azonnal birtokba vették. A pályákat tanítási időben délelőttönként az iskola, délután pedig a Color City Kazincbarcik a kisebb korosztályai, utánpótlás csapatai használják majd edzéshelyszínként.